Tehát itt van a jelenlegi emberiség, és itt volt az előző emberiség. És ha megnézitek, itt volt az özönvíz. Az azt mondja, hogy ha visszamegyünk Krisztus elé, akkor 2400 évvel megyünk vissza, tehát magyarul 4400 évvel ezelőtt volt egy tisztítás a Földön, tehát ahol eltörölték az emberiséget, és összvisz volt 8 túlélő. 8 túlélő. És lényeg az, hogy most gondoljátok végig, mondjuk 4000 évvel ezelőtt milyen kis létszámú volt még az emberiség. Krisztus idejében is az egész emberiség besült létszáma körülbelül 250 millió volt. Az egész emberiség becsült létszáma 250 millió. Most azelőtt több mint 2000 évvel meg még kevesebb volt. Ami annyit jelent, hogy amikor az emberek már tömegesen működtek együtt, onnantól kezdve nem volt jellemző a fenti létformák fizikai megnyilvánulása. Miért? Mert az ember úgy működik, hogy van egy alapvető működése az embernek. Ez annak köszönhető, hogy az ember egy ilyen keverék. Tehát félig Isten, félig állat. És ez teljes egészében megnyilvánul az ember működésében. Amikor rossz állapotú, akkor nagyon hasonlatos a működése az állathoz, amikor jó állapotú viszont, akkor meg nagyon hasonlatos a működése egy Istenhez. Na most ennek a működésnek köszönhetően, tehát amikor az ember rossz állapotú, akkor hajlamos a barbár cselekedetekre. Tehát hajlamos a gondolkodás nélküli akár gyilkolásra. Na most ezért gondoljátok végig, hogy van egy olyan mondás, hogy sok lúd disznót győz. Tehát mondjuk, hogyha lejönnek mondjuk, vagy ezt kipróbálták egyébként, hogy lejöttek fentről mondjuk egy űrhajónyi idegen lény, mondjuk 8 ember, és ha túl nagy volt az emberek tömege, akkor megijedtek tőlük és megtámadták őket. Tehát az azt jelentette, hogy minél jobban nőtt az emberiség lélekszáma, és minél nagyobb tömegben voltak együtt, annál inkább van az, és volt az, hogy nem jöttek le úgy, hogy fizikailag megnyilvánuljanak a fentiek. Ezért jellemzően mindig olyan helyen történtek, és sőt még történnek is most a találkozások idegen lényekkel, ahol nincsenek tömegesen jelen az emberek. Ez a baj, hogy ezért nem is hiszik, hogy megtörtént. Ugye a többiek nyilván. Tehát a többiek nem hiszik, hogy megtörtént. Mert ugye azért nem jönnek le, mondom még egyszer, mert félnek az embereknek az ösztönös negatív reakcióiktól. Még most is, hát most is félhetnek, hát hiszen most már komoly fegyverekkel rendelkezünk. Tehát ezáltal ugye azok a lények, akik lejöttek, általában olyan találkozásokat okoztak az emberiség részéről, ahol nem tömeges fizikai megtapasztalás volt,
hanem csak eseti megtapasztalás, tehát viszonylag kevesen tapasztalták meg. Na most ha ezt tovább nézzük ezt a dolgot, akkor azt látjuk visszatérve, hogy egy olyan emberiség van most, ahol mondom még egyszer, jelen van az ősember, aki abban hisz, hogy az ember van meg az anyag. Jelen van a vallásos ember, aki abban hisz, hogy van egy Isten. És jelen van az a harmadik típus, a legfejlettebb, aki spirituális. Tehát úgy értve, hogy ők istenekben hisznek. Természetesen, és tudják azt, hogy hogy működött ez az egész. Na szóval lényeg az, és nem korlátozzák be a saját gondolkodásukat. Tehát mondhatjuk azt, hogy vannak, akik bekorlátozzák a saját gondolkodásukat, és vannak, akik ugye kevésbé, akik ugye kevésbé korlátozzák be, azok vannak jóval kevesebben. Tehát mondhatjuk ezt, hogy a többiek a korlátoltak. És ugye a legkorlátoltabbak, akik az anyagba és az evolúcióba hisznek csak és kizárólag. Na szóval egy olyan világban élünk, hogy volt egy előző emberiség, ez az előző emberiség, ez azt mondja, hogy érdekes módon ez mindössze 2000 valahány száz éves volt. Ugye megnézzük. Tehát összesen. Majd 2000 valahány száz év után az az emberiség el lett törölve a föld színéről. Úgy, ahogy volt. Nyilván a lelket nem lehet eltörölni, tehát a lelkek össze lettek fogdosva, mikor meghaltak az akkori emberek. És utána létrehoztak egy újabb emberiséget. Na most nagyon érdekes ez az újabb emberiség. Tehát az újabb emberiség az Noétól indul. Ugye az özönvíztől. És ha ezt megnézzük, akkor ez is érdekes, mert itt van az előző emberiség. Az előző emberiség nagy nevei. Például olyan, hogy Ádám, Krisztus előtt 4000, nézzétek csak. Például olyan, hogy Ádám, és Ádám élt 930 évet. 930 évet élt. Akkor ugye Sét, ő élt 1042 évet. Utána Énos, hát ott már azt mondja, hogy 815 meg 90 meg 230, ő is sokáig élt, jó? Tehát itt össze lehet adni, ezt ki lehet számolni, hogy meddig éltek. Na itt már, ha megnézzük, itt is, Énok könyve, ugye fennmaradt, ugye tudjátok, hogy Énok könyve fennmaradt. És azt tudják olvasni. Énok azt mondja, élt 987 évet, tehát 300, meg 622, meg 65, és akkor 987 évet élt. Tehát ugye ez azt jelenti, hogy meddig éltek tehát meddig éltek párhuzamosan, ha megnézed ezt tehát az a párhuzamosság. Jó, tehát hogy párhuzamosan meddig éltek. Na most, és itt van Noé, 950 évet élt, igen, 950-et, akkor ugye Sém az 600 évig élt, Arpacsád az 438 évig, Sélach az 433-ig, és így jövünk lefele, és akkor itt ismertebb név, például az Izsák az ott nem látni, hogy pontosan mennyi, mindegy, Jakob az 91 meg 56, József már csak 110 évig élt, jó, és
onnan jött Krisztus. Tehát ugye ez az az időszak, amikor ugye már Krisztusról beszélünk. Tehát ha megnézitek, az emberiség lélekszáma az folyamatosan csökkent, tehát lecsökkent. És ugye ha megnézzük, tovább megyünk, akkor már olyan időszakok is voltak, ahol mikor 45-50 évig éltek az emberek, majd utána megint elkezdődött növekedni. De most miért növekszik az emberiség élettartama? Ugye ha megnézzük például a nyugati társadalomban miért növekszik az emberiség élettartama? Hát ugye két dolog miatt. Az egyik dolog, hogy magasabb tehát tovább tudják életben tartani az embereket. Az egészségügyi fejlettség miatt. Tehát tovább tartják életbe. Másik, tudod miért élnek tovább? A másikok? Nem fogjátok kitalálni. Mert jobban félnek a haláltól, mint régen. Hát mert régen az emberek vallásosak voltak, és a vallásban benne volt, hogy ő tovább él a lelke. Tehát az összes vallásban benne volt, hogy tovább él a lelke. És ha tovább él, és tudja egy ember, hogy tovább él a lelke, akkor ő nem fél a haláltól. És régen minden ember már vallásos volt valamilyen szinten. Hát vagy spirituális, de azok nagyon kevesen voltak. Szerintem még kevesebben, mint mostanában. És nem voltak olyanok, csak néhányan gyakorlatilag az egészhez képest, akik az anyagi világba zártak voltak. Tehát most azért élnek tovább az emberek, annak ellenére, hogy sokkal szennyezettebb a világ, annak ellenére, hogy sokkal több méreganyagot viszünk be a szervezetünkbe, mégis tovább él az emberiség, és ez két ok. Az egyik ok az egészségügy, tehát hogy életben tartják az embereket, mondom, a másik pedig, hogy félnek az emberek a haláltól. Márpedig ha egy ember fél a haláltól, akkor nem akar meghalni. És inkább szenved, mint meghaljon. Régen, amikor az emberek még vallásosak voltak, akkor amikor elkezdtek szenvedni, inkább itt hagyták a földi létet, mint hogy szenvedjenek. Na most de egy olyan ember tudta, hogy a lelke az tovább él. De az olyan ember, aki az anyagi világba zárt, az tudja, hogy azt tudja, inkább úgy mondanám, hogy ő neki csak egy élete és egy halála van. És ha egy élete, egy halála van, akkor annak az életnek minél hosszabbnak kell lennie. Mert hiszen ki kell használni minden időt. És ezért nem akarja elhagyni a földi létet, még akkor sem, hogyha már akár hosszabb ideje szenved. És elsősorban ez a hosszabb élet titka. Tehát egy olyan világban élünk jelenleg, ami ide visszatérve, az emberiség lélekszáma az ugrásszerűen megnőtt. Ha megnézzük az elmúlt 200 évben. Tehát 200 évvel ezelőtt még 1 milliárd volt az emberiség lélekszáma. És most pár évente ugrik 1 milliárdot már. Pár évente. Tehát ez a pár évente, ilyen 4-5 évente ugrik most 1 milliárdot. Hát ha megnézitek,
akkor látjátok, hogy mekkorák voltak az ugrások. Tehát 85-től 2000-ig 15 év alatt ugrott 1 milliárdot, 2000-ig, de azóta 2 milliárdot ugrott. Érted? Tehát már nem 6 milliárd, már 8 milliárdnál tartunk. Tehát most durván olyan 4-5 év alatt ugrik 1 milliárdot a bolygó lélekszáma. Na most ezért úgy gondolták bizonyos hatalmi körökben mozgó egyének, hogy hát valamit ebben a ugrásszerű növekedéssel csinálni kell. De nem is ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy ha megnézzük, hova lett az előző emberiség, induljunk vissza a múltba egy kicsit. Miért törölték? Tehát az összes információ szerint, ugye ez nem a második emberiség, de nem is a harmadik, de nem is a negyedik, hanem már ugye a 7. emberiség ezen a bolygón. Tehát elég sok múlt van avval kapcsolatban, hogy hát miért törölték? Mindig akkor törölték az előző emberiséget, amikor az ember elkezdett Istent játszani. Tehát szó szerint. Na most, ha jobban megnézzük ezt, az ember most megint itt tart, hogy elkezd Istent játszani. De miért nem engedik, hogy Istent játszon? Hát nagyon egyszerű, mert ezzel a tudással, amivel az emberiség rendelkezik, tehát az egyes emberekről van szó, nem az emberiség közös tudásáról, hanem az egyes egyének tudásáról van szó. Az egyes egyének tudása olyan alacsony szintű a fenti létformához képest, tehát az isteni létformához képest, hogy az isteni létformára nézve káros az a fajta cselekedet, illetve gondolkodás, amikor egy buta lény, hozzájuk képest buta lény, elkezd Istent játszani. Tehát ugye pontosan tudod az milyen, amikor van egy nagyon buta ember, és ő nagyon azt akarja kifelé mutatni, hogy ő milyen okos. Biztos találkoztál már ilyen emberekkel, hogy az mennyire irritáló annak, aki annál az illetőnél sokkal értelmesebb. Tehát ugyanígy vannak a fentiek is. Tehát ha megnézed, az olyan ember, aki buta és játsza az okost, az emberekre nézve nem hasznos, hanem káros. Na most ugye ezt nagyban is érdemes végig gondolni, hogy ugyanígy káros mondjuk a galaxisra nézve, hogyha maga az emberi társadalom hozzájuk képest semmi tudásával nagy mellénnyel játsza, hogy milyen okos. Tehát ezt úgy szokták mondani, tudjátok, hogy mikor egy buta okoskodik, hogy beképzeltség. Tehát az emberiség hát most eljutott ebbe a beképzeltségi szintre, és főleg a tudomány által. És ez ugyanúgy káros, mikor egy közösségben van egy ilyen buta, de azt gondolja, hogy ő milyen okos ember,
mert az is egy közösség, ami a világegyetemben van, mondjuk ebben a galaxisban. Tehát az ember, vagy inkább mondom, az emberiség az ebből a szempontból egy olyan, mint egy közösségben az egy egyén. Tehát az emberiség csak egy kis része a galaxisunk értelmes lényeiben. Tehát a galaxisunk értelmes lényeinek a közösségek között az emberiség az csak egy. Ugyanúgy, mint egy földi közösségben maga az egyén az az egy. Tehát nem véletlenül ugye a magyar nyelvben az egyén az hozzá kapcsolódik az egyhez, az egyes számhoz. És nehogy azt gondolja bárki, hogy ami kicsiben az nagyban nem úgy van, vagy ami nagyban az kicsiben nem úgy van, mert ez pontosan úgy van. Tehát ugyanúgy káros a galaxis közösségére egy olyan fajta bolygón élő emberiség, amely azt játsza, hogy ő milyen okos, közben hozzájuk képest egy semmik nem vagyunk.